Képzeld el ezt a jelenetet. Egy hétfő reggel van. Nyitod a postaládát, és ott fekszik az a boríték, amelyet minden hónapban borzadva vársz. A gyógyszertári számla. Felnyitod. Megnézed a számot. Leülsz, mert az lábaid meggyengülnek. 18 000 forint, 22 000, 30 fölött. És ez csak az egyik gyógyszertár. Aztán eszembe jut az a nap, amikor a doktor azt mondta, hogy ezt a gyógyszert majd egész életedben szedned kell. Hogy ez az ára annak, hogy normálisan élj. Hogy nincs más opció. Én ma azt mondom neked, hogy ez nem teljesen igaz. Nem azt mondom, hogy hagyd abba a gyógyszereidet. Nem vagyok orvos, és nem is játszom orvost. De azt mondom, hogy van egy párhuzamos világ, amelyről senki sem mesél neked. Egy világ, amelyben a kerted igen, az a néhány négyzetméter föld, amelyre talán nem is gondoltál komolyan, csendben dolgozik helyetted. Csendben termel. Csendben megad valamit, amit egyébként pénzért kellene megvásárolnod. Ez a videó erről szól. A 10 növényről, amelyek félbevághatják egyes gyógyszeres kiadásaidat, amelyek ingyenesen megteremnek a kertedben, és amelyek mögött évszázados tudás áll, olyan tudás, amelyet a modern világ igyekszik elfelejtetni veled, mert az elfelejtett tudás pénzbe kerül neked, és bevételt jelent másoknak. Maradj a végéig, mert az utolsó növény a legmeglepőbb. 3-szoros előnnyel bír, és valószínűleg már most ott van a kerítésed tövében, csak éppen nem tudod, mire is képes. Most hadd mondjak el valamit, ami talán kellemetlen lesz hallani, de el kell mondani. Magyarországon ma egy átlagos nyugdíj nettó összege körülbelül 200-300 000 forint között mozog. Ez nem vélemény, ez adat. Egy idős ember havi kiadásai között rezsi, élelmiszer, ruházkodás, a gyógyszeres tétel egyre nagyobb szeletet hasít ki. Aki szív- és érrendszeri problémákkal küzd, cukorbetegséggel, izületi gyulladással, emésztési panaszokkal, az tudja, miről beszélek. Az a tétel, amelyet a gyógyszertárnál hagy, néha eléri a havi kiadások 20-30%-át. 30%. Gondolj bele, ha valakinek 200 000 forint a nyugdíja, és 60-70 000 gyógyszerre költ, akkor 130 000 forintból él. Abból étkezik, fizeti a villanyt, a gázt, a vizet, esetleg unokája születésnapját. Ez nem méltóság. Ez túlélés. És a legfurcsább ebben az egészben az, hogy ezt sokan természetesnek veszik. Azt mondják, ilyen az öregség, ilyen a betegség. Ez az ára a hosszú életnek. Én ezzel nem értek egyet. Mert a természet az a csendes, zöld, illatos valami, amely ott vár a kertedben, más véleményen van. A természet azt mondja, hogy az emberi test évmilliók alatt együtt fejlődött a növényekkel. Hogy a gyulladások, a keringési problémák, az emésztési nehézségek, a stressz és az álmatlanság ellen a legjobb gyógyszer nem egy laboratóriumban született, hanem egy kertben. A modern gyógyszeripar az elmúlt 100 évben elvégzett egy rendkívül ügyes manővert. Kivette a hatóanyagot a növényből. Szintetizálta, szabadalmaztatta, gyárba tette, dobozba csomagolta, patikába tette, és felszámolt érte egy árat. Nem mondom, hogy ez mindig rossz, vannak esetek, amikor a szintetizált hatóanyagra szükség van, vannak betegségek, amelyeket csak így lehet kezelni. De vannak más esetek is, a mindennapi panaszok, a krónikus gyulladások, az emésztési zavarok, a stressz, az álmatlanság, a magas vérnyomás korai stádiuma, a cukorbetegség megelőzése, amelyekben a természet megoldása egyenrangú, néha jobb, és szinte mindig sokkal olcsóbb. A kérdés nem az, hogy a természet hatékony-e. A tudomány már rég bizonyította, hogy az. A kérdés az, hogy te tudsz-e róla. Hogy valaki elmondta-e neked. Én ma elmondom. Mielőtt belekezdenénk a növények bemutatásába, szeretném, ha egy dolgot megértünk együtt. Az, amit ma mutatok neked, nem varázslat. Nem csodaszer. Nem helyettesíti a komoly orvosi kezelést. Amit mutatok, az egy kiegészítő rendszer. Egy párhuzamos stratégia. Olyasmi, amit a nagyszülőink természetesen csináltak, mert nem volt más, és amit mi elfelejtettünk, mert a modern világ meggyőzött minket arról, hogy a tudást készen kell megvenni egy skatujában. Ezek a növények nem helyettesítik az orvost, de kiegészíthetik azt, amit az orvos előír. Csökkenthetik a szükséges adagot. Megelőzhetnek bizonyos állapotokat, amelyek egyébként gyógyszert igényelnének. Erősíthetik a szervezetet, hogy kevésbé legyen kiszolgáltatott, és mindeközben ingyen megteremnek a kertedben, vagy az erkélyen, vagy egy cserépben az ablakpárkányon. Ez nem alternatív medicina, ez hagyomány, ez élő örökség. Ez az, amit a modern világ
megpróbál kiszorítani a tudatodból, nem szándékosan gonoszul, hanem egyszerűen azért, mert amit ingyen megkapsz, abból nem lehet profitot csinálni. Na, most nézzük a növényeket. Az első növényről szeretnék mesélni, és ez nem véletlenül az első, mert ez az a növény, amelytől a legtöbb ember leginkább fél. Nem azért, mert veszélyes, hanem azért, mert gyom. Mert kinő mindenütt. Mert a kertész megátkozza, amikor kapálja. Ez a növény a pitypang. Igen, a pitypang. Az a sárga virágú fehér bóbitás, mindenhol felbukkanó, makacskis növény, amelyet egész életedben húzták ki a kertből, és amely mégis visszajött. Nem véletlenül jött vissza. Mert a pitypang tudja, mire való. A pitypang gyökere az egyik legerősebb természetes májtisztító, amelyet ismerünk. A máj a szervezet szűrőállomása. Minden, amit eszel, iszol, lélegzel, minden gyógyszer, amit beveszel, a májon megy keresztül. Ha a máj túlterhelt, a szervezet nem tud hatékonyan dolgozni. Az emésztés lelassul. A méreganyagok felhalmozódnak. A fáradtság állandósul. A bőr elszürkül. Az immunrendszer gyengül. A pitypang gyökere serkenti az epetermelést, ami közvetlenül segíti a zsírok emésztését és a máj munkáját. Tudományos kutatások igazolják, hogy a pitypang gyökérből készített tea rendszeres fogyasztása csökkenti a máj enzimértékeket, gyulladás csökkentő hatású és segít a vér tisztításában. De ez még nem minden. A pitypang levele tele van káliummal, kalciummal, vassal és C-vitaminnal. Egy marék pitypanglevél több káliumot tartalmaz, mint egy banán. A kálium segít szabályozni a vérnyomást. Aki magas vérnyomás ellen szed gyógyszert, az tudja, hogy a kálium mennyire fontos ebben az egyenletben. A pitypang virága antioxidánsokban gazdag, különösen béta-karotinban és luteinben, amelyek a szem egészségéért felelnek. Idős korban a szem egészsége, a szürkehályog megelőzése, a makula degeneráció lassítása, ezek nem kis dolgok. Hogyan használd? Tavasszal, amikor a pitypang először megjelenik, szedd le a fiatal leveleket. Salátába mehet kissé keserű, de ez a keserűség pontosan az, ami a máj serkentéséhez szükséges. A keserű anyagok aktiválják az epevezetékeket. Ezt a hatást szándékosan keresi a szervezeted. A gyökeret ősszel vagy kora tavasszal lehet szedni, amikor a legtöbb hatóanyagot tartalmazza. Megszárítva, megőrölve, teának főzve egy csésze pitypang gyökér tea naponta elég ahhoz, hogy érezd a hatást néhány hét alatt. Figyelj egy fontos dologra! Ha vérhígítót szedsz, konzultálj orvossal, mielőtt nagy mennyiségű pitypangot fogyasztasz, mert befolyásolhatja a gyógyszer hatékonyságát. Ez nem azt jelenti, hogy kerülni kell, azt jelenti, hogy tudatosan kell csinálni. A pitypang nem gyom. A pitypang egy ingyenes gyógyszer, amely minden kertben megterem, senki nem kéri a receptet érte, és generációk óta segíti az emberi szervezet munkáját. Minden alkalommal, amikor kapálod, gondolj arra, hogy pontosan ezt a hatóanyagot árulják kapszulában a gyógyszertárban. Csak ott pénzbe kerül. A második növény az egyik legismertebb, mégis a legkevésbé kihasznált. Szinte minden kertben megtalálható. Fűszerként használják, levesbe teszik, olykor szárítják és elteszik, de a legtöbben fogalmuk sincs, milyen erő lakozik benne. Ez a növény a kakukkfű. Ne mosolyogj. Tudom, mire gondolsz. Azt gondolod, hogy ez csak egy fűszer, hogy a húshoz való, a levesbe való, hogy ez nem gyógyszer. De az orvosi irodalom más véleményen van. A kakukkfű hatóanyaga, a timol, az egyik legjobban kutatott természetes antimikrobiális vegyület. A timol elpusztítja a baktériumokat, a gombákat, egyes vírusokat. Nem metafora, nem népi hiedelem ez, mérhető, bizonyított, publikált tudomány. A kakukkfű illóolajának antimikrobiális hatása erősebb, mint sok szintetikus fertőtlenítőszeré. Nem véletlen, hogy a gyógyszerészek ma is kakukkfű kivonatot tesznek a köhögés elleni szirupokba. De amíg a szirupdobozba csomagolva 20 000 forint, a kakukkfű a kertedben ingyen nő. A köhögés elleni hatása különösen fontos időskorban. Az idős szervezetben a légúti fertőzések jobban meggyökeresednek, nehezebben gyógyulnak, szövődményekhez vezetnek. Egy egyszerű meghűlés, amely fiatalon 3 nap alatt elmúlik, időskorban 2 hétig is elhúzódhat, és antibiotikumhoz, kórházi kezeléshez vezethet. A kakukkfű tea napi fogyasztása, különösen az őszi-téli időszakban csökkenti a légúti fertőzések kockázatát. Nem szünteti meg teljesen, de csökkenti a hajlamot, rövidíti a betegség időtartamát és enyhíti a tüneteket. De a kakukkfűnek van egy kevésbé ismert tulajdonsága is, amelyről ritkán esik szó. Görcsoldó hatású. Ha valaki irritábilis bélszindrómával küzd, ha görcsök, puffadás, kellemetlen emésztési tünetek kísérik a napjait, a kakukkfű tea enyhítheti ezeket.
A bélgörcsök ellen az orvosok antispazmodikus gyógyszereket írnak fel, amelyek drágák és mellékhatásokkal járnak. A kakukkfű ugyanezt a hatást fejti ki, természetes úton, mellékhatások nélkül. Hogyan termeszt? A kakukkfű rendkívül igénytelen növény. Száraz, napos helyet szeret. Kőkertben, teraszládában, cserépben egyaránt megterem. Télálló, tehát nem kell minden évben újraültetni. Egyszer elültetted, és évekig termeled. Nyáron szedd a leveles hajtásokat, szárítsd meg árnyékos, szellős helyen, majd tedd üvegbe. Egy marék szárított kakukkfű elegendő egész télen, napi egy csésze teához. Ez az a fűszer, amelyet valójában kettős funkcióban kellene tartani a kertedben. Az egyikben a konyhában van a helye, a másikban az orvosi szekrényben. A harmadik növény neve talán ismerős, de a tulajdonságai valószínűleg nem. Ez a közönséges levendula. A levendulát sokan csak illatosítóként ismerik. Szappanba kerül, párnákba, szekrényekbe, hogy eltávolítsa a molyt. De a levendula jóval több annál, amire a modern világ leszűkítette. Az alvás problémák ma járványszerűen terjednek az idős korosztályban. A felmérések szerint az 50 év feletti magyarok közel fele küzd rendszeres alvásnehézségekkel. Nem tud elaludni. Éjjel felébred. Nem alszik elég mélyen. Reggel fáradtan kell fel. Az alvászavar nem csupán kényelmetlenség. Az alvás az az időszak, amikor a szervezet regenerálódik, amikor a sejtek javítják egymást, amikor az immunrendszer erőt gyűjt, amikor a szív lelassul és pihent. Ha az alvás tartósan romlik, romlik minden más is. A vérnyomás emelkedik, a cukorháztartás felborul, a gyulladások fokozódnak, a hangulat elromlik. Az orvosok ilyenkor altatót írnak fel. Az altatók rövid távon hatásosak, hosszú távon függőséget okoznak, csökkentik a természetes alváshormon termelését, és reggeli kábultságot hagynak maguk után. A levendula más úton megy. A levendula illóolajának főbb hatóanyagai, a linalóol és a linalil acetát bizonyítottan csökkentik a szorongást és elősegítik a mély alvást. Több klinikai vizsgálat igazolta, hogy levendula illat jelenlétében az emberek gyorsabban alszanak el, mélyebben alszanak és kipihentebben ébrednek. Hogyan használd? A legegyszerűbb módszer. Egy kis csomag friss vagy szárított levendulát tegyél a párna közelébe. Nem a párnahéjba, csak mellé, a takaró alá vagy az éjjeli szekrényre. A második módszer a levendula tea. Este lefekvés előtt 1 óra másfél órával igyál egy csésze levendula teát. Nem erőset egy teáskanál szárított virág elegendő 2 deciliter forró vízre. Hagyd 5 percig ázni, szűrd le, idd meg lassan. A harmadik módszer a levendulaolaj. Ha sikerül hidegen sajtolt levendulaolajhoz jutni, amit egyébként levendulából magad is el tudsz készíteni otthon, masszírozz be belőle néhány cseppet a halántékodra és a csuklódra lefekvés előtt. A levendula termesztése rendkívül egyszerű. Napos, szárazabb helyet szeret, nem igényel különösebb gondozást. Egy jól termő levendula bokor éveken át ellát virággal, amelyből teát, illatosítót és olajat is készíthetsz. Ha minden hónapban megspórolsz egy doboz altatót, az évente több 10 000 forint megtakarítást jelent, és a szervezeted hálás lesz érte. Figyelj, mert amit most mondok, az különösen fontos lesz, ha valaki a családodban cukorbetegséggel küzd, vagy ha te magad a határon vagy. A negyedik növény a keserű lapú. Más nevén a babérszőrös varfű, de a legegyszerűbb nevén és legismertebb formájában a szeder és mána levele. Várj, mielőtt tovább lépnél. Igen, a szeder levele. Nem a gyümölcse, bár annak is megvannak a maga előnyei, hanem a levele. A szederlevél és a mánalevél tea az egyik legrégebben alkalmazott természetes vércukorszabályozó. A bennük található vegyületek, különösen a krómium és bizonyos polifenolok segítenek lassítani a vércukor felszívódását az étkezések után. Ez pontosan az a mechanizmus, amelyre a diabetikusok egyik leggyakrabban felírt gyógyszercsoportja, a biguanidok is építenek. Természetesen nem szabad egyenértékűnek venni a két dolgot. A gyógyszer, a tea. De az a személy, akinek a vércukra határérték közelében van, akinek az orvosa azt mondta, hogy vigyázzon, mert közel a cukorbetegség határa, az a személy szederlevéltea fogyasztásával sokat tehet azért, hogy ne lépje át azt a határt. A prevenció mindig olcsóbb a gyógyításnál. Ez a szederlevéltea esetében is igaz. A szeder és a málna Magyarország szinte minden kertjében megtalálható. Tüskés, terjeszkedő növények, amelyeket sokan gyomnak tartanak és írtani próbálnak. De ha már ott van, és valószínűleg ott van, ne írtsd el, használd.
A legjobb időpont a levelek gyűjtésére a tavaszi-nyári időszak, amikor a levelek fiatalok és hatóanyagokban gazdagok. Szedd le a zsenge leveleket, szárítsd meg, és télen készíts belőlük reggeli teát étkezések előtt. Napi 1-2 csésze elegendő a preventív hatáshoz. A málna egyébként más tekintetben is értékes. A málna levele vasban rendkívül gazdag, és hagyományosan nők problémáira, különösen a klimax tüneteire használták. De a vas szempontjából is fontos. Az idős szervezetben a vashiányos anémia nagyon gyakori, és fáradtsághoz, légszomhoz, szívre nehezedő terheléshez vezet. A vasban gazdag étrendkiegészítés csökkenti ezt a kockázatot. Egy bokorszeder, amelyet a kert sarkában hagytál megmaradni, többet ér, mint gondolnád. Most jön az 5. növény, és ezt különösen figyeld, ha ízületi problémákkal küzdesz. Az ízületi fájdalom az egyik leggyakoribb oká, amiért az idős emberek fájdalomcsillapítóhoz, gyulladáscsökkentőhöz nyúlnak. Az aspirin, az ibuprofén, a diklofenak. Ezek a gyógyszerek rövid távon hatásosak. Hosszú távon azonban károsítják a gyomrot, terhelik a vesét, emelik a vérnyomást és növelik a vérzéses szövődmények kockázatát. Az 5. növény a fekete ribizli. Nem csupán a gyümölcse miatt, bár az sem elhanyagolható, hanem elsősorban a levelei és a rügyei miatt. A fekete ribizli levelében és rügyében található hatóanyagok, különösen a rutin és a GLA, vagyis a gamma-linolénsav erős természetes gyulladáscsökkentők. A rutin erősíti az érfalakat, csökkenti a kapillárisok törékenységét, és gyulladáscsökkentő hatása révén enyhíti az ízületi panaszokat. Svájci és francia gyógyszerészeti kutatások igazolták, hogy fekete ribizli rügyből készített tinktúra, amelyet a fitoterápiában gemmoterápiának neveznek, mérhető gyulladáscsökkentő hatással rendelkezik az ízületekre. Reumás panaszoknál, artrózisnál, csontritkulás okozta fájdalmaknál ez nem elhanyagolható. Hogyan használd? Tavasszal, amikor a fekete ribizli rügyek éppen csak kiduzzadnak, szedd le a rügyeket. Tedd egy üvegbe. Öntsd fel fele arányban vízzel, fele arányban konyakkal vagy vodkával, az alkohol kivonja és konzerválja a hatóanyagokat. Hagyd állni 3-4 hétig, majd szűrd le. Ez a tinktúra, amelyből naponta 5-10 cseppet szedhetsz egy pohár vízzel. A fekete ribizli levele teának is kiváló, különösen húgyúti fertőzések ellen, ahol a diuretikus és fertőtlenítő hatása értékes. Ha már van a kertedben fekete ribizli bokor, az komoly értéket képvisel. Ha nincs, ültes egyet igénytelen, könnyen terjeszkedő cserje, amely évtizedekig terem, és szinte semmit nem igényel cserébe. Most lépjünk egy pillanatra hátra, és lássuk az összképet. Az eddig említett 5 növény, a pittypang, a kakukkfű, a levendula, a szederlevél és a fekete ribizli összességében lefed 5 olyan problémakört, amelyek az idős korosztályt leginkább érintik. A máj egészsége, a légúti fertőzések, az alvászavar, a vércukorszabályozás és az ízületi gyulladás. Ezek nem ritka betegségek. Ezek a mindennapi életminőségét meghatározó, krónikus problémák, amelyek ellen a legtöbb ember haláláig gyógyszereket szed. Képzeld el, hogy az 5 probléma egyikét sem gyógyszerrel, hanem kertészkedéssel kezeled. Nem teljesen, nem kizárólagosan, de részben, fele részben, akár negyed részben. Mennyi pénzt jelent ez egy év alatt? Egy gyógyszer havi ára átlagosan 2-5 ezer forint. 5 ilyen gyógyszernél ez havi 10-25 ezer forint. Évente 120-300 ezer forint. Még ha ezeknek a hatásoknak csak negyedét is eléri a tekerted az évi 30-75 ezer forint megtakarítás, az egy nyaralás. Az egy új bútordarab. Az az a pénz, amelyet az unokádnak adhatsz ajándékba, ahelyett, hogy a patikának adod. De folytassuk, mert még 5 növény van hátra, és az utolsó a legfontosabb. A 6. növény az egyik legősibb gyógynövény, amelyet Európában ismerünk. Az ókori görögök és rómaiak egyaránt használták. A középkori kolostorokban termesztették. A 30 éves háború katonáit ezzel kezelték. Ez a növény a macskagyökér. A macskagyökér latinul Valeriana officinalis gyökerének hatása tudományosan is bizonyított. A gyökérből kivont hatóanyagok, az izovaleriánánsav és a valepotriátok hatnak az idegrendszerre, csökkentik a szorongást, elősegítik az ellazulást, és segítik az elalvást anélkül, hogy kábultságot, függőséget vagy másnap reggeli elbódultságot okoznának. Ez az a pont, ahol a macskagyökér alapvetően különbözik a benzodiazepinektől, a szorongás és alvás ellen leggyakrabban felírt gyógyszercsoporttól. A benzodiazepinek hatásosak, de addiktívak. Az elvonásuk nehéz.
Hosszú távú szedésük csökkenti az agyi plaszticitást, rombolja a memóriát és emeli az elesés kockázatát, ami időskorban különösen veszélyes, hiszen egy csonttörés akár életet meghatározó eseményé válhat. A macskagyökér nem addiktív, nem kábít, nem ront a reakcióidőn, nem okoz reggeli kábultságot, csak csendben, türelmesen segít. A macskagyökér termesztése nem bonyolult, nedves, félárnyékos helyet kedvel. Folyópartok közelében, kert árnyas sarkában, kút mellett jól érzi magát. A virága fehér-lilás és illatos, a méhek imádják, tehát a kertnek is hasznos. A gyökeret ősszel érdemes szedni, amikor a legmagasabb a hatóanyagtartalom. Szárítva, teának főzve vagy tinktúraként elkészítve egész évre elegendő lehet egy jó méretű bokorból. Ha estére elsősorban az elalvás a gondom, és reggel az volt, hogy kábultan ébredtem a gyógyszer után, próbáld meg egy hétig a macskagyökér teát. Csak egy hétig. Aztán mondd el, mit tapasztaltál. A 7. növény neve először talán furcsának hangzik, de ha egyszer megismered, örökre a kerted állandó lakója lesz. Ez a növény a csipkebogyó, a vadrózsa termése. A csipkebogyó a természet egyik leggazdagabb C-vitamin forrása. Egy körülbelül 20 grammos adag csipkebogyóban annyi C-vitamin van, mint 20 citromban. Nem 10, 20. Miért fontos ez az idős szervezet számára? A C-vitamin nem csupán az immunrendszer erősítéséről szól. Bár az is fontos, az idős immunrendszer kevésbé hatékony, és egyetlen fertőzés súlyos következményekhez vezethet. De ennél is fontosabb, a C-vitamin elengedhetetlen a kollagén termeléséhez. A kollagén az a fehérje, amely az ízületek porcait, az érfalakat, a bőrt, a kötőszöveteket tartja fenn. Ahogy öregszünk, a kollagén termelése csökken. Az ízületek elkezdnek kopni. Az érfalak törékenyebbé válnak. A bőr ráncosodik. A sebek lassabban gyógyulnak. A C-vitamin rendszeres pótlása lassítja ezeket a folyamatokat. Nem állítja meg azt, semmi nem teszi, de lassítja. És a csipkebogyó ezt az igényt fedezi, méghozzá a legolcsóbb, legtermészetesebb és leghatékonyabb formában. Az érfalak erőssége különösen fontos a szív- és érrendszeri betegségek szempontjából. A törékeny érfalak könnyebben szakadnak, könnyebben alakul ki rajtuk plakk, könnyebben emelkedik a vérnyomás. A csipkebogyóban lévő C-vitamin és bioflavonoidok együttesen erősítik az érrendszert. A csipkebogyó gyűjtése október-novemberben a legjobb. Az első fagy után ekkor a legédesebb és a leghatóanyagosabb. Aszalva, teának főzve, lekvárként vagy szörpként elrakva egész térre elegendő belőle. Egy vadrózsabokor, amelyet az udvar szélén hagyunk növekedni, évente több kiló csipkebogyót terem. Ez az a természetes C-vitamin forrás, amelyért a patikában évente 10-15 ezer forintot fizetnél kapszulák formájában. A 8. növény az, amelyikről az emberek legtöbbje hallott már, de a legtöbben nem értik igazán, miben a különleges. Ez a fokhagyma. Igen, tudom, hallottad már. Mindenki mondja, hogy a fokhagyma egészséges, de engedjük el a közhelyet és nézzük meg konkrétan, mit jelent ez a számok nyelvén. Az allicin, a fokhagyma fő hatóanyaga, amelyet akkor szabadít fel a növény, amikor megvágják vagy összetörik, az egyik legjobban kutatott természetes kardioprotektív vegyület, amit a kutatások mutatnak, rendszeres fokhagyma fogyasztás mérhető mértékben csökkenti a szisztol és vérnyomást átlagosan 8-10 Hgm-rel. Ez nem apróság, egy ilyen csökkentés egy vérnyomás csökkentő gyógyszer hatásával vetekszik, emellett csökkenti az LDL koleszterint, a rossz koleszterint, növeli a HDL-t, a jó koleszterint, és csökkenti a triglicerid szintet. Ezek együttesen a szív- és érrendszeri betegségek legfontosabb kockázati tényezői. Egy kísérletben, amelyet az Oxford Biomedical Research Laboratory végzett, napi egy gerezd nyers fokhagyma fogyasztása 18 hét alatt 15%-kal csökkentette az összkoleszterint a résztvevőknél. 15%. Ez az az érték, amelyért az orvosok koleszterin csökkentőt írnak fel. De figyelem, a fokhagyma hatása akkor a legerősebb, amikor nyersen fogyasztják, és legalább 10 perccel azután, hogy felmeccték, hagyják állni. Ez alatt, az idő alatt alakul ki az allicin a legmagasabb koncentrációban. Termelése egyszerű. A fokhagyma az egyik legigénytelenebb kerti növény. Egy kis ágyásban, jó talajban, mérsékelt öntözéssel rengeteg gerezdet terem. Egy gerinc fokhagyma ültetéséből akár 30-40 fej fokhagyma is kijöhet. Napi egy gerezd nyers fokhagyma lehetőleg reggel, étkezés előtt az egyik legolcsóbb szívgyógyszer a világon, és bárki megtermelhet belőle eleget a saját kertjében.
A 9. növény visszavezet minket a sejtszintű egészséghez. Egy olyan területhez, amelyről az általános orvosi kommunikáció keveset mesél, de amely meghatározza az öregedés minőségét és sebességét. Ez a növény a borágó. A borágó latinul Borago officinalis kék csillag alakú virágú, borostás levelű növény, amely a mediterrán konyhában fűszerként is ismeretes, de igazán a magjában rejlik az, amitől különleges. A borágó magolaj a gamma-linolénsav egyik legjobb forrása a növényvilágban. A GLA egy különleges omega-6 zsírsav, amelyet a szervezet normál esetben termel, de az öregedési folyamat során stressz hatására rossz étrend mellett ez a termelés visszaesik. A GLA hiánya gyulladásosabbá teszi a szervezetet. A krónikus, csendes gyulladás, amelyet az orvosok inflammagingnek, vagyis gyulladásos öregedésnek neveznek, az egyik fő motorja az összes nagy öregedéssel összefüggő betegségnek. Az arterioszklerózisnak, az Alzheimer-kornak, a cukorbetegségnek, a ráknak. A borágó GLA tartalmú olaja csökkenti ezt a csendes gyulladást. Hatása bőrre, ízületekre és idegrendszerre egyaránt kiterjedő. A borágó levele és virága salátába, smoothie-ba tehető. A mag olajjá sajtolható, de ha ez technológiailag nem megoldható otthon, a magvakat is lehet fogyasztani. Ami különösen értékes ebben a növényben, rendkívül könnyen termeszthető. Évelő, önvetős, egyszer elültetted, és minden évben visszajön. Szárazza, keveset öntözd, napfényt szeret, de fagyos éghajlaton is megállja a helyét. A kertedben egy borágóágyás nem csupán gyönyörű és méhbarát, hanem egy csendes, folyamatos egészségügyi befektetés is. És most elérkeztünk az utolsó növényhez. Ígértem, hogy ez lesz a legmeglepőbb. Ígértem, hogy 3-szoros előnye van. Ígértem, hogy valószínűleg már ott van a kerted valamelyik sarkában, csak éppen nem tudtad, mire való. Ez a növény a csalán. Igen, a közönséges, csípős, mindenütt jelenlévő, mindenki által kerülendőnek tartott csalán. A csalán az a növény, amelyet a gyerekek elkerülnek, a kertészek írtanak, és amelyről szinte mindenki csak egyet tud: csíp. De a csalán tudja magáról a legkevesebbet az, akinek a legtöbbet tudna segíteni. Az első előnye a vas és a vas tartalma. A csalán az egyik legigazabb vastermelő a növényvilágban. 100 g friss csalánlevélben körülbelül 3-4 mg vas van, ez több, mint a legtöbb húsfélében. A vas biológiai hasznosíthatósága a csalánból kiváló, különösen akkor, ha C-vitaminban gazdag étellel, például csipkebogyóval fogyasztják egyszerre. A vashiányos anémia az idős korosztályban rendkívül elterjedt, és tünetei fáradtság, szédülés, légszomj, szívre nehezedő terhelés könnyen összetéveszthetők más betegségek jeleivel. Sok idős embernek rendszeresen kell vasat szednie pótlás formájában, amelynek ára szintén nem elhanyagolható. A csalán rendszeres fogyasztása levesbe főzve, kifőzve és megsütve, vagy teának áztatva természetes vasforrásként működik, amelynek nincs mellékhatása és nulla az ára. A második előnye a vese és a húgyutak egészsége. A csalán erős diuretikus hatású, vagyis fokozza a vizelet kiválasztást. Ez azért különösen fontos, mert a vese megfelelő munkájának fenntartásához szükség van arra, hogy a szervezet rendszeresen öblítse magát. Az idős vesék kevésbé hatékonyan szűrik ki a méreganyagokat, könnyebben alakul ki húgyúti fertőzés, könnyen felhalmozódnak a nem kívánt anyagok. A csalántea rendszeres fogyasztása heti néhány csésze serkenti a vesék munkáját, öblíti a húgyutakat és csökkenti a húgyúti fertőzések kockázatát. Azok számára, akik erre hajlamosak, főként nők esetében, ez évente több antibiotikumos kúra megspórolását jelentheti. A harmadik előnye, és ez a legmeglepőbb, ez a 3-szoros előny harmadik eleme, a prostata egészsége. A jóindulatú prostata megnagyobbodás, vagy benigne prostata hiperplázia az 50 év feletti férfiak nagy részénél előforduló állapot. Tünetei éjszakai gyakori vizelési inger, gyenge sugár, a hólyag nem ürül ki teljesen, amelyek nem csak kényelmetlenek, hanem rontják az alvást, a napi funkcionalitást, és, ha kezeletlen marad, súlyosabb problémákhoz vezet. Az orvosok erre gyógyszert írnak fel. Ezek a gyógyszerek havi ára szintén komoly tétel. A csalán gyökér kivonat, amely nem a levél, hanem a gyökér, az a részes, amelyet ásóval ki kell bontani, klinikai vizsgálatokban igazolt hatással rendelkezik a jóindulatú prostata megnagyobbodás tüneteire. Csökkenti az éjszakai vizeletelési kényszert, javítja a vizelési erőt, és segít az állapot stabilan tartásában. Egy német vizsgálatban, amelyet a Phytomedicine folyóirat közölt, csalángyökér kivonatot kapó betegek szignifikánsan javuló tünetekről számoltak be 6 hónapos szedés után.
A hatás nem azonnali, de tartós. Gondolj bele, a csalán segít a vashiány ellen, a fáradtság és az anémia egyik legolcsóbb természetes ellenszere. Tisztítja a vesét és a húgyutakat, csökkenti a fertőzések kockázatát. Kezeli a prostata tüneteit, az 50 év feletti férfiak egyik legfőbb minőségi panaszát. 3-szoros előny. Egy növényből, amelyet jelenleg valószínűleg gyomként kezelsz. A csalán gyűjtése tavasszal a legjobb, amikor a levelek fiatalok és gyengébbek csípésre is. Gumikesztyűben szedd. Forrázd le, a forrázás megszünteti a csípőhatást. Ezután főzd levesbe, rántsd ki, hajtsd rizottóba, vagy szárítsd és készíts belőle teát. A gyökeret akkor szedd, amikor a növény még nem virágzott teljesen. Szárítsd, őröld meg, tinktúraként vagy kapszula formájában fogyasztható. A csalán nem gyom. A csalán egy ingyenes gyógyszer, amely generációkon keresztül segítette az embereket, és amelyet a modern világ azért felejtett el, mert nem lehet rajta pénzt csinálni. Most álljunk meg egy pillanatra, és lássuk az egészet együtt. 10 növény. Mind megterem a magyar kertben, mind ingyenes, mind mögött tudományos alap is áll, nem csupán népi hiedelem, hanem mérhető, publikált, ismételhető vizsgálatok. A pitypang a máj és a vérnyomás barátja. A kakukkfű a légutak és az emésztés védelmezője. A levendula az alvás és a szorongás csendes gyógyítója. A szederlevél a vércukor preventív őre. A fekete ribizli az ízületek természetes gyulladás csökkentője. A macskagyökér a szorongás és az alvás mellékhatásmentes segítője. A csipkebogyó a kollagén és az immunrendszer természetes C-vitamin forrása. A fokhagyma a szív és az erek legolcsóbb barátja. A borágó a sejtszintű öregedési folyamatok lassítója. A csalán a vér, a vese és a prostata 3-szoros patrónusa. 10 növény, 10 probléma, 10 természetes megközelítés. Nem azt mondom, hogy dobd ki a gyógyszereidet. Soha ne tedd ezt orvosi konzultáció nélkül. De azt mondom, hogy kezd el ezeket a növényeket a kertedbe ültetni. Kezd el használni őket. Kezd el figyelni, hogyan reagál a szervezeted. Aztán menj el az orvoshoz. Mutasd meg az eredményeket. Kérdezd meg, hogy csökkentheted-e az adagot. Engedd, hogy az orvos döntse el. Mi lehetséges, de te légy az, aki felkészülten érkezik. Van egy kérdés, amelyet minden előadásomon feltesznek nekem. Mindig ugyanaz a kérdés, és mindig ugyanaz az arc, mögötte egy fáradt, kicsit rezignált arc, amelyik nagyon szeretne hinni, de már túl sokat hallott. A kérdés ez, miért nem mondja ezt az orvos? Ez jogos kérdés. Érdemes megválaszolni. Az orvos nem mondja, mert nem tanítják. Az orvosképzés a gyógyítás modelljén alapul a betegség kezelésén. A prevenció, a természetes megelőzés, a fitoterápia nem szerepel érdemben az orvostudományi tantervekben. Ez nem az orvosok hibája. Ez a rendszer felépítésének következménye. A gyógyszergyárak a kutatások legnagyobb finanszírozói. Ahol a pénz folyik, ott a tudomány is azt keresi, amit a finanszírozó keres. Egy szabadalmaztatható molekulát, amelyet gyárba lehet tenni, dobozba lehet csomagolni és el lehet adni. A pitpangot nem lehet szabadalmaztatni. A csalánt nem lehet monopolizálni. Ezért a kutatások erre kevesebb pénzt kapnak, és ezért az orvosok kevesebbet tudnak róluk. Ez nem összeesküvés elmélet. Ez alapvető közgazdaságtan. A jó hír az, hogy a természet nem vár. Nem kell megvárni, amíg a rendszer megváltozik. Nem kell megvárni, amíg az orvosod megtanulja. Te most, ma elültetheted ezeket a növényeket. Ma elkezdheted felhasználni azt a tudást, amelyet most megkaptál. Ez az önrendelkezés. Ez az, amit senki nem vehet el tőled. Szeretném, ha most egy pillanatra becsuknád a szemed, vagy ha vezetsz, ne tedd, de engedd el a gondolat szabadon. Képzeld el azt a kertkapát, amit a kezedbe veszel. Képzeld el azt a reggelt, korai, csöndes, harmattal teli reggelt, amikor kimész a kertbe, és látod, hogy a pitypan kinyílt, hogy a levendula illatozik, hogy a csipkebogyó vöröslik, hogy a csalán fiatal levelei éppen kibukkannak a föld alól. Képzeld el azt az érzést, amelyet akkor fogsz érezni, amikor tudod, hogy ez a kert nem csupán szép, hanem aktívan dolgozik érted, hogy ezek a növények most is termelnek, hogy te termeled a saját egészséged. Ez az a pillanat, amelyre érdemes törekedni. Mert az önellátás nem csupán anyagi kérdés, nem csupán spórolás. Az önellátás egy mélyebb érzés. Az az érzés, hogy nem vagy kiszolgáltatott. Hogy nem csak kapsz, hanem te is adni tudsz magadnak.
a feleslegedből a szomszédnak, a teából egy csésszel a barátodnak. Az embernek szüksége van arra, hogy hasznos legyen, szüksége van arra, hogy termeljen, nem csak fogyasszon. Ez nem spirituális gondolat, ez evolúciós igazság. Az emberi agy jutalmazza a termelést. Dopamint ad, amikor csinálsz valamit, amikor nő valami a kezed alatt. A kert pontosan ezt az érzést adja vissza. Hadd zárjam ezt a videót egy gondolattal, amely talán szokatlannak tűnik. Nem kell nagy kert. Nem kell vidéki ház. Nem kell sok pénz és nem kell sok idő. 1 méternyi föld elegendő. 1 cserép az erkélyen. 1 ablakpárkány a konyhában. Ezeken is megterem a kakukkfű, a levendula, az apróbb gyógynövények. Egy kerítés mellett megteremhet a vadrózsa, amelyből csipkebogyó lesz. A kert szélén terjeszkedhet a szeder, amelynek levelét learadhatod. A kezdéshez nem kell semmi más, csak a szándék. És a szándék, ha valódi, mindig elegendő. Azt szoktam mondani azoknak, akik azt mondják, hogy késő kezdeni, a legjobb időpont ültetni egy fát 20 évvel ezelőtt volt. A második legjobb időpont ma van. Ma. Nem holnap. Ma. Mert a betegségek sem várnak. Az infláció sem vár. A gyógyszerszámlák sem csökkennek maguktól. De a kerted, ha ma elkezded, 6 hónap múlva már segít. 1 év múlva már érzed a különbséget. 5 év múlva már nem emlékszel arra, mikor nem volt. Ha ez a videó valamit mozgatott meg benned, szeretném kérni, hogy cselekedj most. Ne holnap, ne jövő héten most. Az első lépés nem az, hogy elültedd az összes 10 növényt. Az első lépés az, hogy eldöntöd, melyik eggyel kezded. Csak eggyel. A legegyszerűbbel. A legismerősebbel. Talán a fokhagyma, mert az már ismerős. Talán a levendula, mert van egy üres cserép az erkélyen. Talán a csipkebogyó, mert van egy vadrózsa a kerítésnél. Talán a pitypang, mert már most ott van a kertedben, és már csak meg kell engedned, hogy megmaradjon. Csak egy lépés. Csak egy növény. Csak ma. Ha szeretnél többet tudni arról, hogyan építhetsz fel egy valódi önellátó kertet lépésről lépésre, mit ültessel mikor, hogyan kombináld a növényeket, hogyan kezeld a betegségeket természetes úton. Ott van a következő videó, amelyet most ajánlok neked. Az a videó az önellátó kert első 6 hónapjáról szól. Mit ültessel tavasszal, mit nyáron, hogyan tárold el a terméstérre, és hogyan tedd egész évre termővé azt a néhány négyzetmétert, amelyet magadénak mondhatsz. Nézd meg! Megéri. Írd le a hozzászólásokban, hogy melyik növényből volt már tapasztalatod, melyik segített a legtöbbet, melyiket ülteted idén először. Esetleg van olyan növény, amelyet nem említettem, de te régóta használod? Oszd meg! Az ilyen tudás közös tulajdon a te tapasztalatod segíthet valaki másnak, aki most ugyanott áll, ahol te voltál 5 évvel ezelőtt. A hozzászólásokat olvasom, minden egyes hozzászólást. Köszönöm, hogy végig kísértél ezen a videón, köszönöm a figyelmet, a türelmet, és azt, hogy fontosnak tartottad ezt a témát. A kerted vár, a föld vár, a növények várnak. Ideje elkezdeni.